Kedves hallgatóink, nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket az Ötös Megálló Kulturális Podcast műsorából, innen Mezőmegyerről, az Arany János Művelődési Házból. Én Lengyelné Zalai Erika vagyok, és ebben a Kulturális Podcastben minden második héten Mezőmegyerhez és az Arany János Művelődési Házhoz kapcsolódó riportokat hallhatnak majd. Köszöntöm körünkben Kámon Milénát. Szia, Mili! Szia! Aki az Andrássy Gimnázium végzős hallgatója, egyben mezőmegyeri lakos is, és azért is hívtam meg ebbe a műsorba, mert tudomásomra jutott, hogy nem is olyan régen, több mint 100 éves szlovák nyelvű levelekre bukkant a nagymamája padlásán. Hogyan sikerült ezekre a levelekre rátalálni? Nagymamám egy nagyon régi építésű polgári házban lakik, ami már több generáción keresztül öröklődött a családunkban, így tele van mindenféle zegzuga, szekrényel, a padlás is mindenféle rejtett helyekkel, amit én elkezdtem átkutatni eleinte családi fényképek után, ugyanis ezek annyira nem maradtak meg ezen az oldalon a családomnak, de ezen a keresgélés közben természetesen nagyon sok mindent találtam, köztük ezeket a leveleket is. Eleinte még nem is tudtam ezek micsodák, és így elpakoltam, és később jutottam vissza hozzájuk. Kitől kaptál segítséget a levelek lefordításához? Mert gondolom ezt a szlovák nyelvet nem beszéli már a családban nálatok. Más vagy nem ilyen szinten. Igen, olyan szinten a családomban senki nem beszélte, hogy le tudja nekem fordítani, úgyhogy először unokatesómhoz fordultam, ő a modern szlovák nyelvet tanulja iskolai szinten. Ő nem tudta annyira lefordítani, hogy egybefüggő szöveget alkosson, de megkérte tanárait, hogy segítsenek nekem, így egy történelemtanárnő fordította át nekem, de ugye még ez sem teljesen sikeresen, ugyanis ez a nyelv, amit tótnak nevezünk, ez sokban különbözik a mai szlovák nyelvtől. Mili, engem még az érdekelne, hogy később aztán a családfátokba be tudtátok-e azonosítani a levelek szerzőjét, illetve mondtad, hogy te foglalkoztál családfa kutatással, hogy az honnan jött és mikor kezdted el? Körülbelül 2 éve kezdtem el komolyabban foglalkozni a családfám kutatásával. Az idős során több mint 200 évet sikerült visszavinnem a családfámon. Ez nagyban annak köszönhető, hogy felmenőim békéscsabai evangélikus szlovákok, és nem is igazán hagyták el a várost, így szépen vissza lehetett ezt görgetni. És sikerült beazonosítani a levelek szerzőjét. Érdekes módon a feladója az a dédapám, míg a levél írója az a leendő sógora, Salát János. Miket tartalmaztak ezek a levelek, amennyire sikerült megfejtenetek? Hát valószínűleg a nagyfokú cenzúra miatt túlzott részleteket nem tartalmaz. Nagyrészt ugye a családot tájékoztatja arról, hogy ő jól van, illetve hogy megkapta az előző leveleiket, az egyikben egy megkapott csomagot is említ, ölel és puszil mindenkit, illetve egy Gyuri nevű személyről kérdez nagyon sokat, és ő nem a családunk vonalába köthető, így nagy valószínűséggel egy barát vagy ismerős, akiről szeretett volna többet megtudni. És miket tudtatok meg még erről a személyről? Túl sokat nem. Egyedül a szüleig tudtam visszavinni az ő családfáját. Annyi biztos, hogy a háborúból hazatért, és el is tudta venni a szerelmét, akivel már 16 óta legalább jegyben állt, de a helyzet miatt és az ő katonassága miatt csak 1920-ban tudtak végül megházasodni, és 3 gyermekük is született. És hogy hívták őket? Salát János és Rajtár Mária. Következő kérdésem az lenne, hogyha élne még a levelek szerzője, akkor te most mit kérdeznél tőle? Nagyon sok minden kavarog így most az eszemben, fejemben. Ugyanis nagyon érdekes módon került ő oda, valószínűleg hadifogságba esett, a leendő sógorával, Olaszország közepében, így mindenképpen kérdeznék arról, hogy ez hogyan zajlott le, ez az egész esemény, illetve a további életéről is kérdeznék, hogy élte meg ezt az eseményt, illetve hogyan tudott tovább lépni ezután, mert túl sok mindent nem tudok a utóéletéről.
És Mili, honnan jön neked ez a történelem iránti érdeklődésed? Engem kicsi koromban, 3-4 éves korom táján szüleim elvittek egy Egyiptomról szóló kiállításra. Én akkor ebbe teljesen beleszerettem, és mindenféle akkor ilyen ismeretterjesztő könyvet és dokumentumfilmet megnéztem, és ez így igazából velem nőtt. Egészen addig, hogy a történelem szakra is mentem tovább középiskolába, és Egyiptom mellett egyre több ág felé kezdtem el érdeklődni a témában. Milyen irányban szeretnél tovább tanulni? Jelenleg egy jogi egyetemet szeretnék elkezdeni, annak érdekében, hogy műkincsvédelemmel foglalkozhassak a későbbiekben, és egy múzeumban tudjak elhelyezkedni. Szerinted miért fontos, hogy ezeket a múlthoz kapcsolódó emlékeket felkutassuk és megőrizzük az utókornak? Hát számomra elsősorban azért fontos, mert ezzel tudok a családomhoz kötődni, és nagyon sok olyan dolgot megtudok magamról, ami ezeken keresztül tudok megismerni. Emellett én ezeket hatalmas értékeknek tartom, ugyanis annyira ritka, hogy ezek így megőrződjenek, és ezek az emlékek és tárgyak, iratok által tudjuk valójában értékelni azt a kort. Következő kérdésem az lenne, hogy a kortársaidnak beszéltél ezekről a levelekről, és mi volt a véleményük róla, hogy te ilyen dolgok iránt érdeklődsz? Természetesen meséltem, szerintem lehet, unják is már lassan, mert minden héten előkerítek valamit a szekrény aljából, de szerencsém van, ugyanis olyan barátaim és ismerőseim vannak, akik szintén érdeklődnek ezen téma iránt, és mindig örömmel fogadják, hogyha előállok valami újjal. De például olyan személy is jött oda utána hozzám érdeklődve, miután erről egy barátnőmnek meséltem, akiről nem is gondoltam volna, hogy vevő az ilyen dolgokra, és neki is elmesélhettem, és ő is nagyon érdekelt volt a témában. Ha bármilyen szakmát választhatnál a jövőben, akkor te legszívesebben milyen szakmát választanál? Hát én legszívesebben történész vagy régész lennék, nem nagyon tudok elhatárolódni egyiktől se. A jelenlegi helyzetem ezt annyira nem engedi meg, de mindenképpen szeretnék valahogy visszatérni erre az útra a későbbiekben. Én úgy gondolom, hogy mindenképpen lesz közöd a múlthoz és a történelemhez, ahogy én a múlthoz való kapcsolódásodat látom, és nagyon szurkolok neked. Köszönöm. Hogyan képzeled el 10 év múlva a jövődet, és Békés Csabának és Mezőmegyernek milyen szerepe lesz a jövődben a mostani elképzeléseid szerint? Szeretném, hogyha minél több köze lenne ennek a két helynek az életemben, ugyanis nagyon szorosan fűződik hozzám a helytörténet és annak kutatása. Így örülnék, hogyha valahol a környéken tudnék valamilyen kulturális intézményben elhelyezkedni, illetve, hogyha más irányba mozdulok el, mindenképpen egy múzeumban szeretnék dolgozni, ahol akár kurátorként, leltárosként, régészként mindenképpen így tevékenykednék. Tehát a történelemhez és a múlthoz szeretnél mindenképpen kapcsolódni, igen. Ezt elmondhatjuk rólad. Akit esetleg bővebben érdekelnek ezek a levelek, ennek tartalma, illetve hozzá kapcsolódó történelmi előadás, amit Mili állított össze, azt sok szeretettel várjuk a Mezőmegyeri Teaházban október 26-án 17 órától. Természetesen a belépés ingyenes. Támogassuk ennyivel is a helybeli kis történészpalántákat, és nagyon sok sikert és kitartást erre az évre neki, hiszen érettségi előtt áll, és a következő évet már valószínűleg egy egyetemen folytatja tovább. Én nagyon szépen köszönöm, Mili, neked, hogy eljöttél ide, és további hasonló jó kutatást, és nagyon sok érdekességet kívánunk a munkához is, hogyha valami Mezőmegyerről sikerül ismételten előásnod vagy találnod, akkor természetesen várunk vissza ide a műsorba. Mindenképpen jelentkezek még, hogyha találok valami olyasmit, és köszönöm a jó kívánságokat és a meghívást is. Elköszönünk a hallgatóktól is, hogyha tetszett ez a podcast, akkor arra kérjük Önöket, hogy lájkolják a műsort, illetve kövessék be a csatornát, hogy minél több tartalmunk eljuthasson Önökhöz.